köztársasági államformára való vissza- és áttérés nem egy nép feje fölött valamilyen előre megalkotott törvényt jelent és alkotmánymódosítást, hanem a magyar nép szabad akaratából megválasztott nemzetgyűlés által megteremtett köztársasági államformához térünk vissza az eredeti koncepció szerint, olyannyira, hogy ez a köztársasági törvény egyenesen az 1848 évi 3. törvénycikkre, a modern Magyarországot közjogilag megalapozó, a miniszteriális felelősség elvét kimondó törvényre épül. Éppen ezért rendkívüli jelentőségű volt számunkra, hogy ehhez a törvényhez, ennek koncepciójához térjünk vissza. Ez jelenti tehát a közjogi módosítást. Ugyanakkor figyelembe véve azt a rendkívüli helyzetet, amit az átmenet jelent ma Magyarországon, természetesen hívei vagyunk annak, hogy békés átmenet legyen. Magyarországon, ha idegen erők ebben nem avatkoztak be, az átmenetek maguktól mindig békések voltak. Vértelenek voltak a magyar forradalmak is, mindaddig, ameddig mások ebbe be nem avatkoztak. Éppen ezért mi ennek hívei vagyunk, és ennek jegyében az egész tárgyalás anyagát képező globális megegyezés részeként az átmenet időszakára kivételként elfogadjuk azt, hogy a záró rendelkezés úgy szóljon, ha a köztársasági elnök megválasztására az új országgyűlés megválasztása előtt kerül sor, a politikai átmenet időszakában akkor a választópolgárok általános és egyenlő választójog alapján közvetlen és titkos szavazással választják meg 4 évi időtartamra. Mindezt éppen a politikai megállapodás részeként azzal a kötelezettséggel kívánjuk összekötni, hogy a köztársasági elnök megválasztása egyben kiírási kötelezettséget jelentsen az országgyűlési választásokra is, és a köztársasági elnök megválasztását követően legkésőbb 90 napon belül sor kerüljön az új országgyűlés megválasztására. Mindezekről a kérdésekről az aláírt megállapodás szerint a külön rendelkezéseknek kell szólni, amelyeknek pontos kidolgozása a fentiek alapján megoldható. Úgy véli ez az 5 szervezet és párt, amelyik erre vállalkozott, hogy történelmi felelőssége tudatába teszi mindezt, és mindezt egy olyan értékrenden belül, ahol olyan eredményeket érhettünk el, amelyeket ismerünk. Úgy gondoljuk, hogy az a köztársasági elnök, aki megválasztásra kerül, a népfelség alapján ebben az esetben közvetlenül azért kerülhet megválasztásra, mert a képviseleti rendszer teljes legitimitással még nem érvényesül. Éppen ezért van szükség a köztársasági elnök ilyen formába való megválasztására, és úgy gondoljuk, hogy ebben az esetben, amíg a képviseleti demokráciának a kiépült szervezete nem működhet abban a formában, ahogy az alkotmány módosítással előírjuk, és amelyiknek reméljük az elfogadását, közvetlenül a magyar nép dönthessen. Meg vagyunk arról győződve, hogy a magyar nép sohasem hoz közvetlenül rossz döntéseket. Nyilvánvaló, hogy a
nézetkülönbségek és a megítélésben meglévő különbségek következtében e falakon kívül fognak még elhangzani korrekt és inkorrekt nyilatkozatok is. Bízzuk ezt arra. A másik kérdés, amit érinteni szeretnénk, hogy az az 5 szervezet és párt, amelyik az egész megegyezést pozitívabban ítéli meg, alapnak tekinti, ahonnan tovább léphet, és olyan alapnak tekinti, ami megállapodást jelent, és számon kérni a másik oldaltól csak megállapodást lehet számon kérni. És mi úgy gondoltuk, hogy megállapodásra jutunk abban, ami tisztességes, és azt önöktől számon fogjuk kérni. Éppen ezért mindaz, amiben megegyeztünk, és a megszülető modern európai Magyarország részét alkotja, a modern európai alkotmányt, egy modern európai választójogot és egy modern európai pártszisztémát. Mi ezt nem kívántuk veszélyeztetni Magyarország kül-, és gazdaságpolitikai viszonyai közepette. Meg vagyunk arról győződve, hogy más ellenzéki társaink is így látják, akik másképp foglaltak ugyan állást, de más meggondolások alapján, és éppen ezért az ellenzéki kerekasztal tovább fog működni e nézetkülönbségek ellenére, és a további jogalkotó munkában együttesen kívánunk részt venni. Mindezt összegezve, éppen ezért mindaz, ami még hátra van, abba újra együtt fogunk működni, és követni fogjuk ezeket a célokat. Jelenleg úgy gondolom, ennyit kellett elmondani, és még azt, hogy sem a munkásőrség kérdésében, sem a pártoknak a munkahelyekről való kivonulása kérdésében ez az 5 szervezet nem kevésbé tanúsított határozott magatartást, beleértve a javaslatokat és tervezeteket, és emellett éppen úgy kiállunk. Mindezt csak azért kívántam leszögezni, hogy félreértés ne legyen.